Sziasztok, Kecskés Péter vagyok a Digitop Kft-től, és ez itt a DigiCast. A mai nap útjára indítjuk podcast sorozatunkat, melynek első 4 részében az ipari adatgyűjtésről fogunk beszélni, és a mai vendégem Cser Gábor. Szia Gábor! Szia Péter! Cser Gábor az OM üzletág műszaki vezetője, a Digitop Kft. Társtulajdonosa, és tulajdonképpen az OM ipari adatgyűjtés termeléskövető rendszer atya. Miről fogunk ma beszélni? Mai nap általánosságban körbe fogjuk járni az ipari adatgyűjtésnek a területét, vagy a témakörét, beszélni fogunk a nehézségeiről, a kihívásairól. A mai epizódot termelő cégeknek ajánljuk, akik elsősorban sorozatgyártással foglalkoznak, és küzdenek a mindennapjaikban a termelésből származó információknak a hiányával, vagy a hiányosságaival. Tehát akkor ezek olyan problémák, amikkel ők nap mint nap küzdenek. Így Tudjuk van. ezeket pontosítani, hogy mik lehetnek ezek? Ugye 15 éve foglalkozunk adatgyűjtéssel, nagyon sok tapasztalatunk összegyűlt, hogy amikor egy cég igénybe veszi a mi szolgáltatásainkat, tulajdonképpen milyen problémákkal küzdenek. Ezek közül egyet sorolnék fel, ami talán a legfontosabb, hogy a döntéshozók nem megfelelő adatokkal rendelkeznek a gyártásukból, illetve nagyon lassú az adatáramlásuk, és ezért aztán a döntéseiket nem valós vagy elavult adatokra alapozzák, ezáltal aztán pénzt vesztenek, hogy nem hatékonyan gyártanak, illetve a gyártási kapacitásaikat nem megfelelően tudják kihasználni. És erre milyen megoldás kínálkozik a ti rendszeretekben? Hogy oldjátok meg ezeket a problémákat? Beszéljünk egy kicsit inkább általánosságban elsősorban arról, hogy milyen megoldások léteznek egy ilyen problémának a kezelésére. Mi azt tapasztaljuk, hogy egy digitális gyártásmonitoring rendszernek a bevezetése az nagyon-nagyon versenyelőnybe tudja hozni a termelő cégeket a versenytársakkal szemben, akik ezt nem alkalmazzák. Mégpedig mindig azt szoktuk kihangsúlyozni, hogy a döntéshozók nagyon gyorsan, nagyon pontos adathoz jutnak a termelésből. Ezáltal a döntéseiket, ahogy az előbb is említettem, pontos adatokra tudják megalapozni, illetve a döntésüknek az eredményét nagyon gyorsan tudják visszamérni egy ilyen digitalizált rendszerrel. Mert amúgy egyébként ezek az adatok hogyan keletkeznek? Kik hozzák létre ezeket az adatokat? Ugye hozzánk általában akkor jut el egy cég, amikor valamilyen szintű adatgyűjtés már van náluk. Amelyik cégnél semmilyen adatgyűjtés nincsen a termelésből, ők még nincsenek abban a helyzetben, hogy megértsék egy ilyen rendszernek a jelentőségét. Azok a cégek vannak elsősorban fókuszban, akik már eddig is gyűjtöttek adatokat, csak mondjuk papíron, ahogy szoktuk mondani, a kockás papír sok mindent elbír, tehát kézi adatgyűjtésük van, és a kézi adatgyűjtés nagyon sok mindent elbír, tehát a dolgozókra van bízva, hogy mennyire pontosak az adatok, a középvezetőkre van bízva, hogy mennyire kell kozmetikázni az adatokat, mennyire lehet kozmetikázni az adatokat, illetve az adatoknak a feldolgozása az nagyon erőforrásigényes és nagyon lassú. Azt mondod, hogy folyamatosan, hogy kozmetikázzák az adatokat. Akkor gondolom van valami konkrét tapasztalatod is már a sok bevezetés alatt, hogy ilyenek történtek. Gondolom erre alapozod ezt a feltevést. Tudnál mesélni esetleg ilyen konkrétumról, hogy mit láttatok a bevezetés során? Persze, csak egy érdekes példa, hogy voltunk egy cégnél, és ott a felső vezetők azt mondták, hogy nekik olyan szuper adatgyűjtésük van, és 90% fölött van az ő kapacitás kihasználtságuk, illetve a hatékonyságuk, és nem gondolnák, hogy egy ilyen rendszerrel bármit is tudunk csinálni. Majd amikor az egyik gyártógépükre tesztből bekötöttük a mi rendszerünket, és azt mondtuk, hogy az 38%, nem 90%, akkor tulajdonképpen első körben nem hittek nekünk, aztán a második körben a megfelelő embereknek a leváltásával rájöttek, hogy ez a valóság, és nem az, amit eddig gondoltak. Tehát ez azt jelenti, hogy akkor ti emberi tényezőt kizárva hitelesen meg tudtátok mérni a kapacitást, vagy hát a termelékenységet, és ezt át is tudtátok úgy adni a vezetőségnek, hogy aztán hittek végül is nektek. Igen, mert el kellett hinniük, hogy az emberi tényezőnek az adatgyűjtésben
történő minél nagyobb szerephez jutása hatalmas pontatlanságokat tud eredményezni. És milyen megoldásokat ad tulajdonképpen egy ilyen digitalizációs platform tulajdonképpen a döntéshozók kezébe? Tehát milyen megoldásokkal mértek, vagy ezt hogyan kell elképzelni ezt a mérést? Ugye attól, hogy digitálisan mérünk valamit, attól semmi nem változik, semmi nem lesz jobb, semmi nem lesz rosszabb. Egyetlen egy dolog változik, nagyon gyorsan, nagyon pontos információk lesznek a döntéshozók kezében. De egy digitális adatgyűjtés nem fogja megváltani a világot egy cégnél. Ez mindenképpen szükség van a döntéshozókra. Miért lényeges egy digitalizált adatgyűjtés? Képzeld el azt, hogy találkoztunk egy olyan cégnél, ahol papíralapú adatgyűjtés volt, és minden héten egy nap pénteken dolgozták csak fel az adatokat. A hétfői adatoknak pénteken kezdődött a feldolgozása, és egy hét múlva jutott el az információ a döntéshozókhoz, amire teljesen elavult volt már az információ. Egy digitalizált rendszerrel 5 másodperc alatt valós időben ott van az információ a döntéshozóknál. Képzeld el, mekkora ez a különbség. Illetve, hogy visszatérjek csak egy pillanatra egy gondolattal az előbbi 90 kontra 38%-hoz, most el lehet azt képzelni, hogy a döntéshozó, amikor azt mondja egy ügyfél, hogy hozna gyártást, tehát gyártani valót, ők azt fogják mondani, ne haragudj, de nem tudjuk elvállalni, mert 90%-ban ki vannak használva a gépeink. Holott 38%-ban vannak csak kihasználva a gépeik. Mennyi pénzt veszt ezzel egy cég, hogy vissza kell, hogy mondja egy nem valós adat alapján a gyártási megrendeléseket. Tehát akkor így explicit tulajdonképpen profitot is csökkent, illetve veszít azonnal, hogyha nincsenek pontos adatok, és erre nem tud reagálni. Így van, így van. Azt még hadd kérdezzem meg, hogy alapvetően azt látjuk, hogy adatokat mérünk. Milyen eszközt ad a mérés után a döntéshozók kezébe a rendszer? Tehát van valami kimutatás, vagy valamire rámutatunk, vagy mi az, amivel tudnak dolgozni? Természetesen ugye az, hogy az adat bekerül a rendszerbe, az még annyi, hogy bekerült az adat a rendszerbe. Ezeknek a megfelelő elemzésével juthatnak aztán a döntéshozók olyan információkhoz, ami alapján egy visszacsatolást tudnak adni a termelés felé, vagy egy változtatást tudnak kezdeményezni a termelés felé. Uh-huh. Beszéltünk profitról, kihasználtságról. Tulajdonképpen akkor azt elmondhatjuk, hogy hatékonyságot mér a szoftver, vagy mi az? Igen, hatékonyságot mér a szoftver. Azt mutatja meg, hogy egy gyártógép az elméleti maximális kibocsátási kapacitásához képest valós időben valójában hány százalékos kapacitással üzemel, kibocsátási kapacitással üzemel. Csak egy nagyon gyors pár mondat ennek a mérőszámnak az összetevőiről. Ugye biztos, akik már gyűjtenek adatot, tisztában vannak az OI mutatónak a fogalmával. Ugye ez a teljes eszközkihasználtsági mutató magyar nyelvre lefordítva, ami ugye egyszer áll a gépeknek a rendelkezésre állási idejéből, egyszer a teljesítményéből, és egyszer a minőségi mutatóból, hogy amit gyártunk, azt milyen minőségben gyártjuk. Ugye ennek a 3 tényezőnek a szorzatából áll össze az OI, ez egy standardizált mutató tulajdonképpen minden gyártó egységre egyformán használható. Akkor ez azt jelenti, hogy ha egy standard mutató alapján mondjuk ezt az OI-nak hívják, akkor explicit döntéseket tudnak hozni a megfelelő emberek, mert hiszen minden gyártásra, iparágra vonatkozólag ugyanazt jelenti ez a mutató. Így van. Jó. Hogyha beszélgetünk gyártásról, mindig szóba kerül, hogy gépek, meg hogy sok döntéshozó van a folyamatban. Ez kinek jó? Mekkora cégre mérten jó ez a megoldás? Ugye mi azt szoktuk mondani, hogy az egész kicsiktől az egész nagyokig, mert mindenki egyformán küzd ilyen problémákkal, ha más szinten is, de mindenkinél ez előfordul. Ami nagyon fontos, hogy sorozatban gyártsunk, tehát az egyedi gyártásra egy ilyen rendszernek a bevezetése nem feltétlen mód fog megoldást hozni, viszont a sorozatgyártó cégeknek igen, mert rengeteg időt és pénzt tudnak megspórolni, felesleges beruházásokat tudnak elkerülni, felesleges munkaerőbővítést tudnak elkerülni, úgyhogy nagyon sok hozadéka van egy ilyen rendszernek. A piacon gondolom már léteznek ilyen megoldások. Mi az, amitől ti egyediek vagytok, vagy mi az, amivel hatékonyabb ez a szoftvernek a működése vagy bevezetése?
Talán azt tudnám mondani, hogy mivel saját kézben van a fejlesztés, ezért sokkal rugalmasabban tudunk reagálni a saját megoldásunkkal az ügyféleknek a kihívásaira. Sokkal egyedibbé tudjuk tenni az ügyfeleknél ennek a rendszernek a működését, szemben azzal mondjuk egy olyan versenytársal, aki mondjuk egy dobozos terméket árul, és annak sokkal nagyobb korlátai vannak egy cégbevezetés során. A bevezetések során mik az eddigi tapasztalatok? Ahol sikeresen bevezették, ott már ez a rendszer képezi szinte a magját a termelésnek. Nagyon sok külső rendszert ebből a rendszerből szolgálnak ki adattal. A másik pólusa a bevezetéseknek, hogy nagyon félnek a bevezetéstől. Érdekes módon általában valahol ott a középvezetői struktúránál vannak a legnagyobb félelmek, aminek sok oka van. Egyszer az, hogy az eddigi adatgyűjtési módszerükkel szemben tudják, hogy egy nagyon sokkal pontosabb mérési módszer kerül bevezetésre, és nehezen lesz magyarázható az esetleges óriási eltérés a kézzel gyűjtött adatok és az automatizált adatgyűjtés között. A másik pedig, hogy nagyon nagy a félelem a változással szemben. Ez egy természetes dolog egyébként, azt tapasztaltuk a bevezetéseinknek az elején, nagyon sok ellenállással találkoztunk, de az idők alatt rájöttünk arra, hogy megfelelő kommunikációval ezek a félelmek eloszlathatók. És mi volt az alapja a sikeres bevezetéseknek? A sikeres bevezetéseknek tulajdonképpen 2 nagyon fontos tényezője van, vagy lehet aztán 3, majd mindjárt kiderül. Az első és a legfontosabb az a pontos igény. Tehát az ügyfélnek tudnia kell, hogy mit akar. Nem nekünk kell megmondani, hogy mi a jó az ügyfélnek tisztában kell vele lenni, hogy mit szeretne. A másik a csapat. Ha az ügyfélnél nincs dedikált csapat egy ilyen volumenű rendszernek a bevezetésére, nagyon nagy nehézségek lesznek a bevezetések során, ezt tapasztalatból mondom, vannak erre is sajnos példáink. A harmadik, amit az előbb is mondtam, és nem győzök hangsúlyozni, kommunikáció. Érteniük kell a dolgozóknak és minden szinten a cégnél, mi fog történni, és hogy milyen előnyei lesznek egy ilyen rendszernek. Ha ez megvan, sikeres lesz a bevezetés. Ha beszélünk már itt előnyökről, milyen megtérüléssel lehet számolni egy ilyen bevezetés kapcsán? Jó általános a kérdésed. A nagy átlagban én azt mondom, hogy egy ilyen rendszernek 2 év alatt legkésőbb meg kell térülnie. Nagyon sok függ attól, hogy mekkora lesz a beruházás, mekkora kiegészítő feladatok vannak, de az minden rendszerre, nem csak a miénkre és nem csak a hatékonyságmérésre, most már egy elfogadott tény, hogy ami 2 év alatt nem térül meg, az egy nem jó beruházás volt. Nálunk eddig mindig megtérült egyébként a beruházásunk. No, lassan a végére érünk ide a kérdéssoraimnak. Így összefoglalásként akkor igazából arról volt szó ebben az első epizódban, hogy a jelenlegi gyártási környezetben milyen problémákkal küzdenek a gyártás digitalizáció hiánya miatt. Erre ugye megoldása a gyártás digitalizáció, és az adatgyűjtés önmagában, ahogy beszéltük, mit sem ér, anélkül, hogy föl ne dolgoznánk ezt élőben, real-time-ban, illetve az is egy fontos dolog, hogy a döntéshozóknak megfelelő adatokra kell támaszkodni megfelelő időben. Erre vannak lehetőségek a piacon, ilyen szoftver tulajdonképpen az OEM is, és alapvetően a bevezetésnek a sikere múlik azon, hogy megfelelő definícióval tudjanak bírni a cégnél arról, hogy mit szeretnének elérni, illetve hogy legyen egy csapat, aki ezt be is akarja vezetni, és ez a csapat megfelelőképpen kommunikálja az összes dolgozónak, hogy mik a célok, és ezzel az eszközzel hogyan lehet elérni. Ha jól gondolom, akkor tudunk még valamiféle tanulságot a végére mondani, de ezt átadom neked, ha tudsz ebből valamit. Hát tanulság, ugye mi egy mottót szoktunk mindig elmondani a termékünkkel kapcsolatban, és mindig az szokott lenni, hogy aki kimarad, az lemarad, tehát a digitalizáció, a digitalizált gyártás minden esetben versenyelőnyt jelent a versenytársakkal szemben. Köszönjük szépen! A következő epizódban is veled fogunk tovább beszélgetni. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel YouTube csatornánkra, illetve hogyha úton vagytok, hallgassatok Spotify-on és a többi streaming platformon. Sziasztok!